Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Evangélium Szent Máté könyvéből. Egyszer gyermekeket vittek Jézushoz, hogy tegye rájuk a kezét, és imádkozzék fölöttük. A tanítványok elutasították őket. Jézus azonban így szólt: hagyjátok csak a gyermekeket, és ne akadályozzátok meg őket, hozzám jöjjenek, mert ilyeneké a mennyek országa. Az a rájuk tette a kezét, majd tovább indult. Kedves televízió nézők, kedves testvérek, az előbb felolvasott evangéliumnak több olyan részlete is van, amin érdemes egy kicsit elgondolkodnunk. A leírás szerint, Máté leírása szerint gyermekeket vittek Jézushoz, hogy tegye rájuk a kezét. A tanítványok elutasították őket. Miért utasíthatták el a tanítványok ezt a kérést? A gyerekekről tudjuk, a Szentírás tanítása alapján, hogy nagyon szerették őket, minden gyereket Isten ajándékának tartottak. De ugyanakkor az a gyerekek azért nem nagyon szólhattak bele a felnőtteknek a dolgába. Jézusnak nagyon sok feladata volt, egymás után teljesítette a küldetését, hogy a előbbi szövegből is hallottuk, hogy miután megtörtént ez az esemény, utána rögtön tovább indult. Feltehető az, hogy valahol várták is őt. És a tanítványok tudták, hogy nagyon kevés az idő, és ezért mondták azt, hogy hát ne zavarják Jézust ezzel a kérdéssel. Sokkal elgondolkodtatóbb azonban az, és ezen próbálunk egy kicsit elmélkedni, hogy miért mondja azt, hogy ilyeneké a mennyek országa, a felnőtteknek mondja. Példaképül állítja a gyerekeket a felnőttek elé. Ez az, ami érdemes elgondolkodnunk. Először talán arra gondolhatunk, hogy egy gyermek az bűntelen, hogy bűnös felnőttek elé odállít egy gyermeket, aki még nem tudott elkövetni komolyabb bűnt, mert gyermek, és az ő lelki tisztaságát, vagy bűntelenségét állítja a felnőttek elé. Nem valószínű, hogy Jézus ezzel ezt akarta kifejezni, hiszen egy gyerek azáltal, hogy bűntelen, még nem lehet erkölcsi példakép egy felnőtt előtt. Majd, hogyha felnő és visszautasítja a kísértéseket, akkor állítható egy felnőtt elő példaképül, aki átéli a hétköznapi életében állandóan a kísértéseket és a megpróbáltatásokat. Arra gondolhatunk inkább, hogy a gyermeknek van egy olyan tulajdonsága, ami a felnőttekből nagyon könnyen kikopik, elvész. Ez pedig a nyitottság. Saját magunk is végiggondolhatjuk ilyen szempontból az életünket. Amikor egy gyermek őszinte, akkor a lelke mélyéről kimond dolgokat. Néha olyanokat is, amivel megbántja a másikat. József Attila írja az egyik versében, a Mama című versében, akkor még őszinte ember voltam. Ordítottam, toporzékoltam. Nem gondolta arra, hogy az édesanyjának más feladata is van, mint hogy vele foglalkozzon, hagyja a dagadt ruhát, más engem vigyen fel a padlásra. Ki mondja azt, ami a lelkeméjén van? Ez egy édesanyjának talán egy fájdalmat is okozott ezzel, de mégis példaértékű, amit a József Attila ebben a versében elmond, mert őszinte ember volt. Egy gyerek az őszinte. Ha valami tetszik neki, akkor tud rajongani érte. Sőt, a saját magáéval akarja tenni. Valamit meglát, akkor tetszik neki, akkor kezébe veszi, úgy érzi, mint a sajátja lenne, hogyha egy felnőtt szimpatikus neki, akkor odaszalad, átöleli őt. Sokszor felnőttek átéljük ezeket az eseményeket. A felnőttek életében az az őszintesség, ez a nyitottság nagyon sokszor hiányzik. Mert vannak keserű tapasztalataink. Ha az életünkben valamit kimondtunk őszintén, a lelkünk mélyéből nagyon sokszor visszaéltek vele. Fölhasználták ellenünk. És az emberben úgy kialakul egy ilyen védekezés is, hogy hát igen, ezt kéne mondanom, meg ez az igaz, meg így is érzem, de, és akkor eszünkbe jut egy korábbi élményünk, egy negatív élményünk, hogy ezzel visszaéltek.
És ezért nem mondjuk el úgy a véleményünket, ahogy azt belül látték. És ezzel nagyon sokszor az a kegyelmi tapasztalat is elvész, amit átéltünk. Mert úgy érezzük, hogy ez a kárunkra is válhat. És akkor nem mondjuk, hogy befogjuk a szánkat. Aztán később persze a lelkismert furdalás gyötör, amikor látjuk ennek a következményét, hogy bizony el kellett volna mondani őszinte gyerek módjára, hogy valaki rossz úton jár, és hogy változtatni kell az életén, mert különben az élete így nagyon könnyen tragédiába torkolhat. Ha az ember felnőtt fejjel úgy visszatekint az életére, akkor nagyon sok olyan érzése lehet, hogy nem is a tettekkel követte el az igazi súlyos bűnöket, hanem azért, mert hallgatott, mulasztott. Neki meg kellett volna szólalni, neki el kellett volna valamit mondani, akkor is, hogyha a másiknak fáj, vagy visszaélhet vele. És ez arra indít minket, hogy ne, idézőjelben mondjuk, ne fogjuk be a szánkat, ha valamit úgy érezzük, hogy valamit el kell mondanunk, mert mi vagyunk abban a helyzetben, hogy ezt helyesen látjuk, és akkor azt, ha nem mondom el, akkor a gyermeknek az őszintességét vonom kétségbe, azt a belső tiszta lelkületet, ami egy gyermekben van az őszintesség szempontjából. És hogyha az ember őszintén elmond valamit, és talán nincs is igaza, akkor ezt lehet korrigálni, arra lehet választ adni. Akkor azon lehet beszélgetni, ezt meg lehet fontolni. De el sem mondom, hanem már a lelkemben a baj elfolytódik az az igazság, amit én megtapasztaltam, vagy átéltem, akkor arra sincs lehetőség arra, hogy ezen változtassunk, és a világnak a helyzetét is ezen valamiféleképpen módosítsuk. Ugye nyár van, ilyenkor az embernek több az ideje elmélkedésre, imádságra, visszagondol életére, akkor egyrészt büszke lehet azokra a pillanatokra, amikor valamit őszintén kimondott, és annak látja a gyümölcseit, valakit figyelmeztetett, vagy önmagát figyelmeztette, és látja azoknak a el nem mondott igaz véleményeknek is a negatív hatását, ami kialakult az ő életében, vagy a környezetében. És ezek a Isten jelenlétében töltött percek, ezek arra indítanak minket, hogy így újra gondoljuk ezeket az eseményeket, és hogyha hasonló helyzetbe kerülünk, akkor a gyermeknek az őszintességével tudjuk kimondani azt, amit a kegyelem hatására a lelkünkben átéltünk. Ez a mai rövid evangélium, én úgy érzem, hogy erre indít minket, vagy buzdít minket, és hogy többet imádkozva merjük vállalni tapasztalatainkat, véleményünket, és higgyünk abban, hogy ha ezt őszintén kimondjuk, akkor az Isten a kegyelmével mellénk áll, és azt, amire indítást kaptunk, azt nem csak elmondjuk, hanem annak szellemében tudjuk alakítani azt a világot, amiben élünk, közvetlen környezetünket, és ennek kihatása lehet nem csak a mi életünkre, hanem az egész társadalom életére, vagy a közösség életére. Kedves testvérek, ennek a mai napnak ez lehetett talán az egyik legfontosabb üzenete, ennek a mai szombati napnak. Ha lehetőségünk, akkor gondolkozzunk, imádkozzunk Isten jelenlétében ezeken a gondolatokon, Jézus szavain, és higgyünk abban, hogy akár ez a mai nap is, vagy a holnapi nap is, ha ennek szellemében, fényében élünk, akkor a gyermek őszintességével elmondunk, kimondunk valamit, akkor ez gazdagabbá és teljesebbé válhat. Dicsértessék a Jézus Krisztus!